Na, sziasztok! Köszönöm mindenkinek, aki bejelölt Robloxon. Holnap még nem tudom, hogy hány órakor játszani fogok, úgyhogy gyertek velem. Akinek van Discordja, az jelöljön be. Ugye a nevem az itt van a Discord 2. szöveg után, itt a kijelzőn. De akinek nincsen, az se szomorkodjon, hiszen még bejelölhet Messengeren, az is ugyanígy itt van a képernyőn. Akinek egyik sincs, az se baj, hiszen ugyanúgy jöhet 10 órakor velem játszani, mert miért ne jöhetne. Ja, és igazából köszi a figyelmet, csak aki egyébként nem nézte volna meg az előző videót. A nevem az Rózsa366, és esetleg a látássérülteknek, vagy minden hallássérült, a látássérülteknek meg itt a hang, de a hallássérülteknek pedig le fogom írni nagyba szöveget.